Azt vettük észre, hogy nem igazán ismerik a Kressznek a szabályait, de azon kívül nagyon rendesek. Ahonnan ők érkeznek, ott elég keszekusz a jövésmenés. Maga a kiszállítás az rendben van, de azért az utcán a közlekedésük azért elég hektikus tud lenni. Bár arra nincs bizonyíték, hogy a külföldi futárok szabálytalanabbul közlekednének, mint bárki más Budapesten, mégis kialakult ez az érzés. Sokszor a járdán közlekednek, de ezek legalább dolgoznak. A közlekedési kultúrában azért a hazaiban is van mit javítani. Mindenki a saját közlekedési kultúráját hozza. Mit tud róluk, honnan érkeztek? Nem beszélgetek, mert nem tudom, hogy milyen nyelven beszélnek. Legtöbbük ugye sem angolul, sem magyarul nem beszél, és nehéz átlátni a rendszereket, meg a közlekedés, meg minden egyéb dolgot, szóval nem lehet egyszerű. Tehát él és dolgozik itt csomó ember, akikről valójában semmit sem tudunk. Ez a videó úgy indult, hogy mi oda mentünk hozzájuk, és elkezdtünk velük beszélgetni. De minél többet tudtunk meg a vendégmunkások helyzetéről, annál sötétebb lett a kép. Ne interjúzzunk, jó, mert tényleg legközelebb más kell hívjunk. A kormány pedig hiába igyekszik azt a látszatot kelteni, hogy ez egy szigorúan szabályozott terület. A vendégmunkás szabályozás pedig egész Európában, Magyarországon a legszigorúbb, nyugodtan alhatnak. A valóságban viszont vadnyugatiak a körülmények. A vendégmunkásokat kizsákmányoló cégek pedig csak egymásra mutogatnak. Ebben a videóban azt mutatjuk meg, hogy kik laknak igazán jól, amikor te házhoz rendelsz egy pizzát. Ahogy a belváros több pontján, itt a Corvin Plaza előtt is gyakran ücsörögnek a futárok és várják a rendeléseket. Hamar kiderült, hogy az itteniek közül a legtöbben Vietnámból érkeztek. Azt nem tudni, hogy a futárok közül hányan vietnámiak. Arról viszont van hivatalos adat, hogy az érvényes munkavállalási engedélyek közül a legtöbb vietnámiaknak van kiadva. Szóval mindenképp jelentős csoportot alkotnak a vendégmunkásokon belül. Dạ, trước khi em qua đây thì em vẫn chưa biết gì về Hungary. Kiểu mà đơn thì tùy ngày thôi chị ạ. Nếu mà ngày mưa đấy mới nhiều đơn đấy. Ngày mưa hoặc là lạnh, tuyết rơi mới nhiều mưa, là nhiều đơn. Đúng rồi, giờ qua không có việc là họ phải đưa vào shipper đã. Để chưa có việc. Mùa đông này đỡ hơn này. Mùa hè thì ít đơn, mùa hè thì tầm 2-3 tiếng mới được đơn. Chả ít. Em có ăn phải ngủ rồi chị ạ? Ăn với ngủ hả? Không đi đâu chơi hả? Không, em không có đi. Ahogyan a többi futár is, a 21 éves Nguyen Van Tong is 2 éves munkavízummal érkezett. Ő és a kollégái legalább heti 6 napot dolgoznak, de van, aki inkább egyáltalán nem tart szabadnapot. Mình chơi giao lưu thôi chứ cũng không thân, cũng không quen. Kiểu quen thì không thân. Kiểu sang đây vì đi làm kiếm tiền rồi chị ơi. Kiếm tiền về phụ giúp gia đình, kiểu các thứ đó. Tiền thôi. Vì tiền. Akikkel itt tudtunk beszélgetni, azt mondták, a vietnáminál magasabb fizetés miatt jöttek Magyarországra. De a legtöbbjük átverve érzi magát. Nhưng thực tế sang đây là chuyện khác. Vì lao động có thể không tìm hiểu kỹ. Công việc của tụi em thì nó công việc thì em so với thu nhập của tụi em thì nó hơi kém so với thu nhập của bên ngoài. Không phải giống như trong cái lời của họ nói đâu. Hoàn toàn khác. Kiểu mức lương bên này nếu mà tính ra thì chỉ để tụi em kiểu là đủ sống bên này chứ không để dư giả để gửi về cho gia đình. Persze sok fiatal fiú jön, de érkeznek idősebbek is, mint a 46 éves Nguyen Van Ly, akinek felesége és gyereke van otthon. Nekik szeretett volna jobb körülményeket biztosítani azzal, hogy az otthonától 10 000 kilométerre Magyarországon vállal munkát. Azonban elmondása szerint ahhoz, hogy ide utazzon, először fizetnie kellett. Làm một bài toán là lỗ chứ không lời. Akikkel beszélgettünk, mind azt mondták, hogy az ügyintézésért körülbelül 4 és 6 millió forint közötti összeget kellett előre kifizetniük. Emellett azt ígérték nekik, hogy napi 8 órás munkával havi 500 000 forintot lehet majd keresni. De ez sem volt igaz. Nếu như mức lương mà cho là 20 triệu đấy đều đi. 200-400 triệu là không đủ, bởi vì bao nhiêu người ngồi đây nhưng mà cái lượng đơn nó ví dụ như chạy một ngày là không lượng đơn đi, đồng nghiệp cũng có tiền thì cũng rất là khổ. Bởi vì ra đi 10 người thì mất phải 9 người là thể chấp nhà để vay ngân hàng các kiểu. De nem csak az idejutás brutális költségeivel van a probléma. Azok a futárok, akikkel itt beszélgettünk, nem a Volttal, hanem egy közvetítő céggel állnak szerződésben. Ez a cég pedig keményen levon a fizetésükből. Sőt, még a borravalónak is elveszik a felét.
Egészen cinikus módon ez a cég a szállást viszont ingyen biztosítja. Persze rengeteg levonás után nem is lenne esélye a futároknak, hogy saját lakást béreljenek. Ezért kénytelenek egy kőbányai tömegszálláson maradni. És csak vietnámiak laknak itt? Aha. És hányan, azt lehet tudni? A raktárépület egyik bejáratánál még azt mondták nekünk, hogy futárokat nem szállásolnak el, de egy kapuval odébb már több futártáskát is láttunk. A biztonsági őrök és a helyben dolgozók viszont egyáltalán nem örültek nekünk. A futárok közül pedig sokan attól tartanak, hogy elveszítik a munkájukat, ezért a legtöbben félnek beszélni a körülményeikről. Csak egyetlen lakó mert szóba állni velünk, de 1-2 perc után őt is beküldték. Nagyon zsúfolt. Ne interjúzzunk, jó? Mert tényleg legközelebb más kell hívjunk. Không cho vào đâu chị ạ. Kiểu công ty nó kín ấy, nó sợ phóng viên nó vào ấy, nó biết mấy cái anh em ở như nào trong ấy. Năm ngoái nhiều phóng viên cũng vào rồi mà cũng đuổi đi hết đấy. Chứ bởi vì vào đây em lại rửa một cái bát tập trung hàng trăm người mà kiểu cái hệ thống tiêu đồ nước đi về này các kiểu ấy nó. Többen azt is elmondták, hogy régi, rossz minőségű bicikliket és motorokat kapnak. De ha elromlik egy munkaeszköz, azt is levonják a bérükből. Volt, akinek olyan költséget is felszámoltak, amiért szerinte a magyaroknak nem kell fizetni. Hàng tháng phải nạp 10.000 tiền thẻ sim với có một cái nữa, nhưng mà đối với Vietbảo khi lấy một cái sim để làm công việc là phải nạp 5 triệu. Chúng tôi biết được là người ta cấp cái sim đó để cho công nhân làm không mất đồng nào cả. Tại vì em đang rất muốn ở đây nên là thực ra thì em thấy thành phố này khá là tuyệt so với em, nhưng mà chỉ là đối với công ty em thì nó đối xử với em không được như thế nên là. Sajnos a kérdéseinkre nem válaszoltak, de mi azért utána néztünk ennek a közvetítő cégnek. És ebben az új lengyeli Kádár kockában találtuk meg őket. Hú, az mondjuk nagy segítség, hogy ABC-ben van. Ja nem, mégse ABC-ben van. Ó, megvan. Több száz másik vállalkozás mellett ide van bejelentve az a cég is, aki a vietnámi futárokkal szerződött, illetve az a cég, amelyik a kőbányai szálláshelyet üzemelteti. Kiderült, hogy mind a kettőt ugyanaz a vietnámi férfi alapította, de ma már mind a kettő magyarok nevén van. Ugye ez egy hivatalos székhely szolgáltató, tehát annak rendje és módja szerint van, ki is van minden írva. Igen, sok cég van ott, de hát ugye pont ez a székhely szolgáltatóknak a lényege. Mi a Vietbauról forgatunk egy videót, és nem tudom, hogy az ügyvezető esetleg nem tudná adni nekünk egy telefonszámot. Én e-mailben kommunikáltam vele, én ennyit tudok segíteni, de próbálok szerezni hozzájuk egy telefonszámot. Jó, mert van egy titkárnőm, akkor őt megkérdezem. Annak ellenére, hogy a Vietbauval nem sikerült beszélnünk, azért szerettük volna mégis jobban megérteni, hogy hogyan kerülnek külföldi munkavállalók Magyarországra. Ezért több munkaerőkölcsönző céggel is beszéltünk. A Workforce pedig interjút is adott nekünk. Mióta ez a külföldi munkaerő behozatal megjelent, ugye nagyon sokan elkezdtek ezzel foglalkozni. Vannak olyan magyar cégek, akiknek mondjuk van Vietnámba kapcsolatuk, és akkor ők hoznak be munkavállalókat. Ők nem ilyen munkaerőkölcsönző cégek, mint amilyenek mi, illetve a versenytársaink, hanem ők egy közvetítő cég. A Workforce viszont egy minősített munkaerőkölcsönző cég, ami azt jelenti, hogy egy szigorú nemzetbiztonsági átvilágítás után könnyített eljárásban hozhatnak be az EU-n kívülről munkaerőt. A minősítést azonban bármikor elveszíthetik, ha nem tartanak be minden jogszabályt. Ez azt is jelenti, hogy a munkavállalók körülményei teljesen mások, ha minősített munkaerőkölcsönzőn keresztül érkeznek. Mi csak olyan országokkal dolgozunk és olyan közvetítőkkel, akik semmilyen pénzt nem kérnek a munkavállalóktól. Ez nagyon fontos, hiszen mi azt gondoljuk, hogy ezek a munkavállalók azért jönnek Magyarországra dolgozni, hogy jobb megélhetést biztosítsanak a családjuknak, tehát hogy miből is lenne nekik arra pénzük, hogy ugye ezeket az előlegeket megfizessék, tehát a mi üzletpolitikánk ellen is szól, és azt gondolom, hogy azok a nagyvállalatok, multinacionális cégek, akik Magyarországon vannak, abszolút ellene vannak ennek. Csákvári szerint a munkaadónak is megéri, ha jó körülményeket biztosítanak a munkavállalóknak, mert így könnyebb őket megtartani. Pláne egy termelő vállalatnál ez egy hatalmas hatékonyságnövelést jelent, hiszen ugye ha kisebb a fluktuáció, sokkal jobb a termelékenység és effektív
ugye kevesebb költség megy el az újratoborzásra, az újra betanításra. Csákvári azt is elmondta, ők alapos mérlegelés után döntöttek úgy, hogy végül Vietnámból nem hoznak be munkaerőt. Európában ugyanis erős vietnámi közösség alakult ki, ezért könnyen előfordulhat, hogy akár néhány hónap után a munkavállalók nyugatabbra mennek. Mi olyan országokból szeretnénk munkaerőt behozni Magyarországra, akik hosszú távon szeretnének itt maradni, és ezért láttuk a legjobb megoldásnak, és a vállalatoknál is azt látjuk, hogy a Fülöp-szigetekiek vannak az első helyen. Ez nem azt jelenti, hogy ők ugye elveszik a magyar munkaerőtől az állás lehetőségeket. Tehát nagyon fontos, és ez is jogszabályban rögzítve van, hogy először ugye magyar munkavállalónak kell azt az adott állást felajánlani. Csákvári szerint viszont hiába van sok állás lehetőség Magyarországon, mert ezeknek egy részét a magyarok nem szívesen vállalják el. Nem elvenni jöttek a munkát, hanem megcsinálni azt a munkát, amire mondjuk egy magyar munkavállaló vagy nem képes, vagy nem szeretné megcsinálni. Valami ilyesmi folyamat zajlott le a futárok esetében is. A kata megszüntetésével kevesebb magyarnak lett vonzó a futárkodás, miközben a rendelések száma folyamatosan nőtt. Azért Budapesten a Covid után visszaállt a nagyon magas foglalkoztatottság, szóval hogy nem tudtuk mindig csak egyéni vállalkozókkal megoldani a futárhelyzetet, és akkor emiatt volt arra szükség, hogy új, területeket is felfedezzünk, és akkor így jöttek a flottapartnerek a képbe. A Voltnál háromféle konstrukcióban lehet futárkodni. A kata megszűnése ellenére a legtöbben még mindig egyéni vállalkozók. Ezen kívül dolgoznak futárok szövetkezeteken keresztül, ők általában diákok vagy nyugdíjasok, és a harmadik lehetőség a flottapartner. Mi ilyenkor nem a futárral állunk jogviszonyban, hanem egy flotta céggel, és akkor a flotta cégnek pedig van X futár, mi megmondjuk, hogy hány futárra van szükségünk, és akkor ők ezeket a futárokat kiszervezik a számunkra gyakorlatilag. Magyarok azért választják, hogy flottapartneren keresztül dolgozzanak, mert így nem kell saját céget fenntartaniuk. Cserébe a flottapartner százalékot kap a fizetésükből. Ez a cég például úgy hirdeti magát, hogy ők kérik a legalacsonyabb jutalékot, 20%-ot. A külföldi futárok esetében viszont a flottapartner nem feltétlenül ugyanaz a cég, mint aki behozta őket. És minél több a közbeiktatott cég, annál többet levesznek a fizetésből. Kb. 10 000 partnerünk van, futárpartnerünk, de mindenképpen a flotta a legeslegkisebb, tehát talán ilyen, nem szeretnék rossz számot mondani, de a flotta az elenyésző a másik kettőhöz képest. Flottás vendégmunkásból tehát jóval kevesebb van, mint magyar futárból. A magyarok viszont jellemzően kevesebbet dolgoznak. Nagyon sokaknak ez egy úgymond egy mellékállás. Ugye a Voltnál az nagyon fontos, hogy mi egy teljesen rugalmas rendszerben működünk, szóval ezt tényleg úgy képzeld el, hogy mondjuk itt végzünk, nem tudom, egy fél óra múlva, és nekem van 2-3 órám az esti programomig, akkor én most kimehetnék 2-3 órát futárkodni, elviszek 6-8 címet, és utána meg nem tudom, megyek este tovább a dolgomra. A flottapartnereken keresztül dolgozó vendégmunkásoknak viszont már nem ennyire rugalmas a munkaideje. Egyrészt ők kényszerhelyzetben vannak, hogy kitermeljék az idejutásuk költségeit, másrészt a flottapartner kötelezheti őket például arra, hogy óránként minimum 2 fuvart elvigyenek. Tény, hogy Budapest belvárosában az embernek az élménye, hogy úgy sok külföldi futár van. Ez leginkább emiatt van, hogy biciklivel járnak, ők egy nagyon koncentrált területen vannak, főleg Budapest belvárosában, körúton belül, meg hát az tény is való, hogy ők azért viszonylag sokat dolgoznak. Egy átlagos volt futár mondjuk olyan 10-12 órát dolgozik egy héten, a flotta partnereknél pedig ennél. Hát ők gyakorlatilag főállásban vannak ott, szóval ők jóval többet dolgoznak. Azok a külföldiek, akiket direkt erre a munkára hoztak be, ők biztos, hogy mindannyian flotta cégen keresztül dolgoznak. A Voltnak ilyenkor nagyon kényelmes a pozíciója, hiszen ők csak annyit vállalnak, hogy összekötnek futárokat és címeket. Minden mást viszont a flotta partnerrel kell elintéznie a futároknak. Kerestük a Volt honlapján feltüntetett flotta cégeket. Van köztük olyan, ami csak magyarokkal foglalkozik, de a legtöbben inkább nem akartak nyilatkozni. E-mail címünket meg tudom adni, csak jelenleg nincs itt semmilyen vezetőnk, úgyhogy azért nem tudok senki olyat adni. Most erre szállni Nem szeretnék róla beszélni. Erről pont nem tudok semmit. Hívhatom őt valamikor? Hogyha ma nem, akkor esetleg holnap. Hát egyeztetnem kell neki, szólok, hogy a Telex-től keresték, és ennyi. De nem úgy ismerem, mint aki nagyon interjúkat ad. Eljutottunk viszont valakihez, aki korábban rálátott egy magyarokat foglalkoztató flotta cég működésére,
és a flottás rendszer körüli problémákra. Hát ez egy ilyen szürke zóna gyakorlatilag, nagyon sok ilyen flotta cég kihasználja őket, szóval hozzánk nagyon sokan jöttek úgy, hogy nem kaptak fizetést, nem úgy kaptak fizetést, erre-arra lemondtak tőlük, és akkor így teljesen átláthatatlan volt, és kihasználták őket teljesen annó. Megkérdeztük a Foodorát is, és kiderült, ők egyáltalán nem foglalkoztatnak futárokat flotta partneren keresztül. Nem, jelenleg nem dolgozunk ilyen modellel. Az egyetlen modell, ami elérhető, az, aki közvetlenül szerződik. Ugye ez alól a kivétel az kizárólag a diákoknál van, de a diákoknak az aránya az a nagyon pici százalék. Emellett én azt gondolom, hogy azért nagyon nagy kockázatai is annak, hogyha egy flotta partnerrel dolgozunk. Onnantól kezdve az a flotta rész, hogyha nevezhetem így egy csoportját a futároknak, akkor az onnantól kezdve egy partnernek van a kezében. Nem ördögtől való megoldás, hogy valaki munkaerőközvetítővel együtt és külföldiekkel oldja meg ezt a rendszert. Viszont, hogyha ezt az ember szeretné csinálni, akkor ez nagyon fontos, hogy ez pontosan hogyan lehet felszetapolni, és hogyan tud ez úgy működni, hogy stabil lesz, jó szolgáltatást nyújt, jó a fogyasztóknak is, jó az éttermeknek is, jó a futároknak is. Mi még jelenleg ezt nem kezdtük el, ezt a formát. A Foodora 5-6 ezer futárral dolgozik együtt. Nem gyűjtenek arról adatot, hogy közülük hányan és milyen nemzetiségűek, de körülbelül a futárok 10%-ára becsülik a külföldiek arányát. Ennyien használják ugyanis az applikációt angolul. Nálunk alapvetően a jelentkezés folyamat is úgy néz ki, hogy ugyan online tud jelentkezni minden futárunk, nincs lehetőség arra, hogy valaki csak online végigmegy a folyamaton, és szerződést köt, és majd kipostázzuk a felszerelést, hanem mindenkivel van egy személyes jelentkezési folyamat. Így nekünk van lehetőségünk arra, hogy egyáltalán kiderül, hogy valaki beszél-e legalább angolul, mert különben nem tudna végigmenni a folyamaton. Volt olyan, akit azért elküldtetek már mondjuk alapszínűen? Volt olyan, aki idejött, és egyszerűen nem tudott a szerződésen végigmenni, amit közösen megkötünk, nem tudták megbeszélni az alapvető dolgokat a kollégával. Ilyenkor azt gondoljuk, hogy ez nem egy működőképes modell, és ezért sajnos nem tudtunk elkezdeni együtt dolgozni. Ezen kívül a Foodora a Magyar Kerékpáros Klubbal közösen készített egy oktatóanyagot a szabályos és biztonságos közlekedésről. Ezt angolra is lefordították, így minden futár megkapja. Mi is itt élünk Budapesten. Látjuk azt, hogy mi a közlekedési realitás, látjuk azt, hogy mit mondanak az emberek, olvasunk internetes fórumokat, Facebookot, mindent mi is olvasunk, illetve emellett vannak a mi saját belső számaink. Hogyha én a saját belső számainkat nézem, akkor mondjuk a külföldi futároknak az aránya az ilyen 3-4-5%-ról, ami volt 2021-ben, az elmúlt 1-1,5 évben növekedett fel egy 10%-ra. Ez ugye egy organikus növekedés volt, viszont ezzel együtt nem láttuk azt, hogy a érkező panaszok egyébként arányában növekedtek volna, sőt ezek csökkentek. De nem csak a futárok között van egyre több külföldi. Szükség van rájuk a magyar gazdaság szinte minden területén. Magyarországnak a következő 1-2 évben szüksége lesz 500 000 új munkaerőre. A Nemzetgazdasági Minisztérium szerint már most is 120 000 vendégmunkás dolgozik Magyarországon. A többségük azonban nincs annyira szem előtt, mint a futárok. Az viszont azonnal feltűnt, hogy egyik napról a másikra hirtelen eltűnt innen az összes vietnámi futár, akikkel korábban többször is beszélgettünk. Tudod, hogy hol van a többi vietnámi futár? Csak az egyikükkel, Nguyen Van Livel találkoztunk, mert róla kiderült, hogy ő egy másik cégen keresztül dolgozik, és ugyan ismerte a többieket, de egy ideje nem hallott róluk semmit. Úgy tűnik, valami elromlott, nem tudom, és akikkel korábban beszéltem, mind elmentek. Hogy kiderítsük, mi történt, visszamentünk Kőbányára. Ahogy leálltunk ott a szállás előtt, olyan 15-20 perc után már ment is a körüzenet a WhatsApp csoportban. Egy újságíró épp a szállás előtt áldogál, mindenki nyugodtan viselkedjen, de ne válaszoljon semmit. A következő alkalommal már nem is próbálkoztunk a szállónál, hanem itt ennél a közeli büfénél találkoztunk 2 vietnámi vendégmunkással. Ők elmondták nekünk, hogy már hetek óta nem hagyják dolgozni azt a körülbelül 100 vietnámit, akik korábban a Voltnak futárkodtak. Sikerült szereznünk egy videót a szállóból. Tilos bent felvételeket készíteni, ezért a forrásunk csak a közös területeken forgatott.
Vậy đó. Có căn đồ giống gì? Dấu vị. Az is látszik, hogy a szobák előtt sorakoznak a futártáskák, mert senki nem mehet dolgozni. Sau đó là hắn lại chuyên một ít đi tĩnh. Hắn cứ đấy đi sang người này người kia, hoặc là đây. 100 người bây giờ như là bị kẹt việc. Đúng rồi, 2-3 tuần vừa rồi. Đúng rồi. Ugyan néhányukat már elvitték vidékre, de a legtöbben még mindig semmilyen tájékoztatást nem kaptak, hogy mi lesz velük, hogy hol és mit fognak dolgozni. Thì đưa ra một cái danh sách tăng cường mấy 20 người. Và đi tỉnh nó nói là em sẽ làm việc gì? Không, nó không chưa nói làm việc gì luôn. Tovább bonyolítja a helyzetüket, hogy a munkát a már korábban bemutatott Vietbaun keresztül végezték. A tartózkodási engedélyükön viszont egy másik cég, a Menton Jobs van feltüntetve. A Menton egy nagy, minősített munkaerőkölcsönző cég. Ők elvileg minden szabályt betartanak, és nem verik át a vendégmunkásokat sem. Ezért megkérdeztük tőlük, hogy egyáltalán hogyan kerültek üzleti kapcsolatba a Vietbauval. Bár videóban nem akartak nyilatkozni, írásban válaszoltak a kérdéseinkre. Elmondták, hogy ők a Volt egyik flotta partnerével állnak szerződésben, ez valószínűleg a Vietbau, és a foglalkoztatással kapcsolatos jogokat velük megosztva gyakorolják. Ők úgy tudják, csökkentek a megrendelések, de erről a munkavállalók folyamatos tájékoztatást kapnak. Rákérdeztünk arra is, hogy mennyit kap a Menton Jobs abból a több ezer dollárból, amit a futároknak előre ki kellett fizetniük. Azt kérték, a választ egyben idézzük. Ilyen jellegű fizetési kötelezettségről nem tudunk. Az üggyel kapcsolatban vizsgálatot rendeltünk el. Ennél a projektnél a toborzási és kiválasztási folyamatot a kölcsönbevevő látja el. A mi cégünknek a relokáció és a jogszerű foglalkoztatás munkaerőkölcsönzése feladata. A munkavállalókkal a szerződéskötéskor és egyéb adminisztratív ügyek intézésekor szoktak találkozni a kollégáink. Az említett fizetési kötelezettségről nincs tudomásunk. A Menton Jobsnak kizárólag a kölcsönbevevőtől származik bevétele, amit számla ellenében átutalással fizet meg részünkre. A kérdésben felmerült eset cégünk üzletpolitikájával ellentétes, vezetői felfogásunktól távol áll. Miközben a vietnámi futárokból élő összes cég csak hárít és egymásra mutogat, addig itt a kőbányán ragadt vendégmunkásoknak már a napi ételre is alig van pénze. Dọn dẹp nhà cửa, kiểu họ là làm lại cái nhà mới á, kiểu họ nhà cũ họ sửa đi, họ sửa nhà làm mới. Em đi làm qua công ty hay là không, làm thăng luôn, làm bây giờ là ăn công ngày nữa. Đúng rồi. Em làm đó để lấy tiền sinh hoạt chứ còn ở nhà không thì cũng chết thôi ạ. Không được không? A vadnyugati körülményeket egyébként szépen illusztrálja az is, hogy tavaly a miniszterelnök öccse, Orbán Áron is vízumbotrányba keveredett, amikor a politikai kapcsolatait kihasználva vietnámiak kérelmeiért lobbizott. A 10 éve folyamatosan migránsozó Fidesznek persze nem jött jól a vendégmunkások körüli káosz. Ezért nagyot szigorítottak január 1-től. Effektív, nem lehet harmadik országbeli munkavállalókat behozni, ez a kivétel ugye Grúzia és Örményország. A szigorítás lényege, hogy új munkavállalók csak olyan országból érkezhetnek, amivel Magyarországnak vagy az EU-nak visszafogadási egyezménye van. Ezt a listát a kormány januárban még kiegészítette a Fülöp-szigetekkel. Magyarország a magyaroké. Tehát én nem akarok vendégmunkás országot látni a hazámból, mint hogy migráns országot sem akarok látni. Miközben a futárokkal forgattunk, a hazai vietnámi közösség több tagjával is megismerkedtünk. Jó estét kívánok! Én vagyok a Dr. Phung Kim San. 1970-ben jöttem ide Magyarországra. A 60-as évektől kezdődően több ezer fiatal jött tanulni a kommunista Vietnámból Magyarországra. San úr 1976-ban diplomázott Miskolcon. Dolgozott Vietnámban és Magyarországon, jelenleg a Magyarországi Vietnámiak Egyesületének elnöke, és a vietnámi holdúj évünnep egyik szervezője. Mi rendesek emberek vagyunk, és dolgozunk, tanulunk, jó dolgokat csinálunk. Magyarok már egyre jobban ismernek bennünket, és szeretik. Mi gondolom? Hivatalosan 3500 vietnámi él Magyarországon, de becslések szerint ennél jóval többen, akár 6000-en is lehetnek. San úr szervezőtársát, a szintén a 70-es években nálunk diplomázott Tan urat, arról kérdeztük, milyen vietnámiként beilleszkedni Magyarországon. Hát megmondom őszintén, régen más volt. Amikor idejöttünk, tényleg úgy tekintettünk, hogy második otthonunknak. Persze a rendszerváltozás óta nagyon sok minden változott. Csak egy kicsit sajnálom, mint öreg fejjel, hogy nem abban irányban, ami mi reméltünk annak idején. Mert milyen világot képzelt el itt a rendszerváltás idején? Hát a demokrácia az alap. És attól egy kicsit most másképp van.
Nem csak itt, most látjuk Amerikában, ugye máshol. Mi abban a generációban nőttünk fel. Úgy mondtuk, hogy Kádár korszakból jöttünk mi is ide, és egy kicsit úgy gondoltunk, hogy majd csak szebb lesz a világ. Kicsit több a szeretet egymás iránt, és együtt építsük valami szép világot, de hát valahogy nem úgy sikerül, sajnos.